Sok szeretettel köszöntöm az Idős Otthon minden kedves lakóját, minden kedves dolgozóját, és szeretettel köszöntöm kedves vendégeinket is, a falu fiataljai eljöttek, hogy műsorukkal örömet szerezzenek nekünk. A mai alkalom kettős örömünnep. Az egyik, tehát az időseknek járó tisztelet, és az időseknek való hála és köszönetnyilvánítás. A második része, mivel december 6-a van, ugye, minek is a napja? Mit várjuk a gyerekkorunkban nagyon? Mikulás! A Mikulást! Hát bár nincsen hó, de a Mikulás azért Nágocs felé is jár, úgyhogy az első része a együttlétünknek az idősek köszöntése jegyében történik, a második része pedig a Mikulásta várva egy közös éneklés. Csendes szívvel nyugdíjasok lettünk, felneveltünk gyermeket, családot, nyugdíjasként éljük a világot. Nyugdíjasnak nincsen semmi vágya, csak hogy boldog legyen a családja. Szeretetben, békességben éljen, gyermekek is unokák körében. Idős otthon, ahol együtt élünk, benne szintén otthonra találunk. Legyen minden együtt töltött óra, békesség és öröm hordozója. Anyák, apák, családot neveltünk, jóban, rosszban, együtt élve éltünk. Imádkozzunk, kérjük Istenünket, ezután is segítsen bennünket. Mi lehet a nyugdíjasnak vége, legyen köztünk a világon béke. Adjon Isten még sok boldog élet, békességet, erőt, egészséget. Lefelé tartunk. Lefelé tartunk, mondják rólunk az emberek. Szemünk féle, és hangunk megremeg. Sajnálkozó mosolyt is megfigyelhetünk, amikor kihagy néha emlékezetünk. De bántódjon miatta. Az óra lepereg, s vár az az ország, ahol senki sem lesz öreg. Lefelé tartunk, mondják, de biztatóan ragyog felénk Isten mosolya, ne félj, pajzsod vagyok. Fáradt gyermeket hordoz az erős égi kéz, szólít, szava szín arany, édes, mint a méz. Mit bánkódjam miatta, ha szívem Isten állítja meg? Vár az az ország, ahol senki sem lesz öreg. Lefelé tartunk, mondják. Nem, fölfelé megyek. Hallom már a magasból a győztes éneket. S látom,
fehér ruhában királyi trón körül nagy nyomorúságból jött, boldog sereg örül. Uram, nem lefelé tart, csak a cél közeleg. Vár az az ország, ahol senki sem lesz öreg. Bírsz vele? Vagyunk benne. Vagyunk benne. Így. Te komám, te olyan buskomor vagy te. Ja. Hát jó, azt miért? Kaptam ilyen bankkártyát, tudod, ilyen hitelizéset, na, tudod. Kártyát? Ja. Mutasd már. Itt van 4. Hát és a többi? Hát csak egyet kaptam. Hát akkor azzal hogy kártyázunk? Mindig az nyer, akinél a végén ott marad.
Az a nyerő, akinek van ilyen? Jó, akkor már játszhatunk ilyen, de én vagyok az osztó. Hopp, nyertem. Ez nem úgy kártya te, hanem ez ilyen bankos. Jó, akkor már játszhatunk pénzre is. De mennyi a bank? Hát a bank az annyi, amennyi. Hát tudom, hogy annyi, amennyi, de mennyi? Na, ide figyelj, már álljál már meg le. Ez nem úgy kártya, ezt itt be kell dugni a lukba. Úgy kártya. Micsoda? És az asszony engedi? Ez az, hogy nem. Hogy ne verjem magam hitelbe. Hát komám, az asszony azt mondja, hogy ne várjad, akkor ne várjad. De azért valami kedvesebb formát is kitalálhattam volna ettől. Miért? Ez tök passzentos. Oda megyek, bedugom. Egyszer mondod azt. Hogy? Pinakód? Azt a pénz. Pinakód? Hát persze, ami 4 csillag. Hát komám, egy ilyen nekem is jó volna. Szívesen kipróbálnám. De nincs meg hozzá a bátorságom. Miért nem? Megfogod, odamész, bedugod, benyeli, mondjuk egy kicsit röcögve, de azért től a pénz. Komám, nekem is jó volna egy ilyen. Szívesen kipróbálnám. De ez nekem még olyan furcsa. Nincs meg hozzá a bátorságom. Mi furcsa? Ide figyelj. Átmegyünk a nagycsöcsöt, iszunk egyet, azt már megint a bátorságos. Hú, de jó volna egyet inni. De nincs nálam pénz. Mondjuk az nálam sincs. Te, komám, és a kártya? Ezt ott nem lehet. Hát micsoda? Nagy csöcső, ez nekem bajárásom van. Állj meg, ezt ott nem lehet. A legnagyobb művészet, tudod mi? Derűs szívvel megöregedni. Tenni vágynál, és tétlen maradni. Igazad van, és mégis hallgatni. Soha nem lenni reményvesztett, csendben hordozni a keresztet. Irigység nélkül nézni másra, ki útját tettelősen járja. Kezed letenni az öletbe, és hagyni, hogy gondod más viseljen. Hol segíteni tudtál régen, bevallani alázattal, szépen, hogy arra már nincs erő. Nem vagy olyan, mint azelőtt. Így járni csendesen, vidáman, Istentől rád rakott hibában. Mi adhat ilyen békét nekünk, ha abban a szent hitben élünk, hogy a teher, amit vinnünk kell, örök hazánkba készít fel. Ez csak a végső simítás a régi szíven, semmi más. Eloldja köteleinket, ha a világ fogva tart minket. Teljesen ezt a művészetet megtanulni nehezen lehet. Ára öregen is sok küzdelem, hogy a szívünk csendes legyen. És készek legyünk beismerni, önmagamban nem vagyok semmi. És akkor lelkünk kegyelmes Atya nekünk a legszebb munkát tartogatja. Ha kezed gyenge már munkára, összekulcsolhatod imádni. Áldást kérhetsz szeretteidre, körülötted nagyra, kicsinyre. Ha ezt a munkát el is végzed, és az utolsó óra közeleg, hangját hallod égi hívásnak, enyém vagy, jöjj, el nem bocsátnak. Minden gyerek,
Szervusztok, gyermekek! Ugye fáradtam a hosszú úton. Jó estét, Fél! De vagy. Nem az operenciás tengeren. Hangosabban, mert nem hallom. Csak nem az operenciás tengeren túlról tetszik jönni. De napföldről jöttem, igen. És a szarvasok, a rénszarvasok. Ott parkoltam kint. Fizetni kell a parkolásért. Köszönjük, hogy ideért. Nagyon vártuk Fél-apó. Hoztam egy kis csomagot. Komolyan? Igen. Húha. Kicsit nehéz, kiosztom, hogy könnyebb legyen a zsákom, jó? Nagyon megköszönjük szépen. Ja, és segítséget kapok az ördögeimtől, csak nem látom őket. Vannak itt drága Ja, itt van. segédek, úgy látom. Jó. Hát akkor segítsetek, drágám. No. Hát csókolom van. Tessék, parancsolja. Virgács az nincsen, csak ilyen sor. Hát, valahol elhagytam, nem tudom. Biztos nem voltak rosszak. Mindjárt szól. Tessék? Még mindig. Nem osztál minden változott. De nem félek oda be. Nagy koszapompó nem. Kicsit megnyilom magát. Jó? Jaj, keresünk egy másikat. Szép szólósat keresünk Oda rúgj. Mindig is fiatal voltam. Teszed a fésre. Ő érte. Ezt nem mindenki látja el. Én láttam. Rendzavácsa? Nem jó. Kristóvácsa nem vagy, lesz, hogy nem vagy. Jó. Kristóvácsa. Másik Kristóvácsa. Na, ki az, aki még nem kapott? Én. Kicsit megtisztam. Hosszig volt az úgy, láttam. Hello! Köszönjük el a pillanatból! Mindenki egyszer a munkahelyet, jó? Még mennek a szobába. Elmegyünk, megnézzük azokat a lakókat is, akik nem tudtak kijönni. Hol